Hát akkor dicsértessék a Jézus Krisztus, és üdvözlök mindenkit! A mai egy igen különleges videóadás, kinek ahogy tetszik, hiszen ilyen videót nem nagyon látni ezen a YouTube csatornán. Sok ilyen nem is lesz, de úgy gondoltam, ez elég kiemelkedő esemény ahhoz, hogy készítsek egy ilyen jellegű videót is. Most nemrég elértük a 100 videó megtekintést, ami szerintem nagy dolog. Talán nem is maga az esemény, hanem az, hogy egy hét alatt értük el. Mert el lehet érni egy év alatt, de el lehet egy hét alatt is. Szóval ez a videó egy külön kiadás, ami nem túl gyakori itt a Napi Ige Mosoly csatornán. Ez a csatorna arra hivatott, hogy a Bibliát, a vallást ismertesse meg a hallgatókkal, nem arra, hogy ilyen külön kiadásokat engedjen meg magának. A következő ilyen videót az 500 vagy a fél ezer megtekintésnél fogok csinálni, de ez sem biztos. Köszönöm azoknak ezt a 100 megtekintést, akik megnéztek egy videót, megnéztek több videót, megnézték az összes videót, vagy csak meglátogatták a csatornát. Minden esetre én nem vagyok a félrebeszélés híve, ezért nem szaporítanám a szót. Csak még annyit elmondanék, hogy elképesztő az, hogy ez alatt a 100 megtekintés alatt több mint 2 óra 53 percet néztek meg összesen. Köszönöm ezt nektek, önöknek. Dicsértessék a Jézus Krisztus, találkozzunk következőkor is.